Szeretettel köszöntök mindenkit! A napokban bombahírként körbejárta a világsajtót az a szenzáció, amely szerint fordulat állt be a koronavírus eredetével kapcsolatos hivatalos álláspontot illetően. És ugye jó magam nemzetközi kitekintésben is az egyik első olyan politikus voltam, aki arról kezdett beszélni, hogy a koronavírus valószínűleg egy mesterséges, tehát laboratóriumból származó vírus. Tehát Magyarországon nem csak hogy az első voltam, hanem a mai napig az egyetlen ilyen politikus, és hát különösképpen pártelnök vagyok, aki azt állítja, hogy nagyobb annak a valószínűsége, hogy a koronavírus laboratóriumból származik, mint hogy valóban a denevérről pattant át az emberekre, főleg úgy, hogy még a mai napig sem tudjuk, hogy mi volt az a közvetítő állat. A más vírusok esetében ez sokkal hamarabb köztudottá vált, és ugye kaptam hideget, meleget az elmúlt több mint egy esztendőben, amiatt, hogy én ezt állítottam. Neveztek engem hülyének és idiótának, illetve mondták, hogy maradjak a kaptafánál, mint hogy a Schuster is maradjon a kaptafánál. Igen, ám csak, hogy én nem a levegőbe szoktam ilyen kijelentéseket csak úgy tenni, hanem nyilvánvalóan szakemberekkel konzultálok, ahogy ezt egyébként korábban is elmondtam már, virológusokkal, akár orvosokkal, az ő tapasztalataikat szoktam meghallgatni, illetve nyilván elolvasok minden magyarországi vagy akár külföldi hírt ezzel kapcsolatban. És hát nézzenek csak bele a korábbi videóimba, hogy mikor és mit mondtam ezzel kapcsolatban. Ugye már a koronavírus felbukkanásakor, főleg európai és magyarországi felbukkanásakor, tehát tavaly tavasszal már beszéltem a koronavírus laboratóriumi eredetéről. Most pillantsanak bele ezekbe a videókba, és hát föltüntetjük az akkori dátumot is. Azt ma már tudjuk, hogy a koronavírus járvány át fogja rajzolni a politikai erőviszonyokat, óriási gazdasági károkat okoz azoknak az országoknak, amelyekben éppen jelenleg is tombol. Ezért tehát nem ördögtől való akár azt feltételezni, hogy mesterségesen robbantották ki ezt a járványt, vagy mesterségesen terjesztik, és akár titkosszolgálatok, vagy akár országok, államok, kormányok is állhatnak mögötte. A legtöbb szóban forgó elmélet egy wuhani mikrobiológiai laboratóriumhoz kapcsolódik. Tudják, Wuhan az a kínai nagyváros, ahonnan elindult a koronavírus világhódító útjára. Ahhoz az intézményhez, egészen konkrétan ahhoz a laboratóriumhoz, ami 4-es fokozatú, azaz a legmagasabb biztonsági intézkedések keretében kiemelt védelemben részesült. Az egyik teória szerint a vírust itt fejleszthették ki szakemberek, és egyfajta biofegyverként szerették volna alkalmazni. Aztán van olyan elmélet is, amely azt mondja, hogy megfelelő biztonsági intézkedések hiányában a koronavírus itt egyszerűen csak elszabadult ebből a laboratóriumból. De nem csak a kínaiak tudták előre, hogy egy ilyen típusú világjárvány kitörhet, és erre az emberiség nincs felkészülve. Nézzék csak, mit mondott 5 évvel ezelőtt a világ második vagy harmadik leggazdagabb embere, Bill Gates. So next time we might not be so lucky. You can have a virus where people feel well enough while they're infectious that they get on a plane or they go to a market. The source of the virus could be a natural epidemic like Ebola, or it could be bioterrorism. And so there are things that would literally make things 1,000 times worse. In fact, let's look at a model of a virus spread through the air like the Spanish flu back in 1918. So here's what would happen. It would spread throughout the world very, very quickly. És ha már itt tartunk, az amerikai külügyminiszter Mike Pompeo még tavasszal arról beszélt, hogy az amerikaiaknak és az amerikai titkosszolgálatnak bizonyítékai vannak arra, hogy nem természetes úton indult el Wuhanból ez a járvány, viszont nagyon érdekes, hogy utána ezeket a bizonyítékokat nem mutatták be, soha többet még Donald Trump sem igazán beszélt erről. Reméljük, hogy nem azért, mert rájöttek amerikai milliárdosok is arra, hogy akár ez nekik is, számukra is komoly haszonnal kecsegtet. Az igazi kérdés az az, hogy természetes úton vagy laboratóriumban keletkezett. Ezt még ma sem
tudjuk igazán, de fölöttébb érdekes, hogy voltak, akik előre megjósolták ezt a vírust. A legfontosabb ahhoz, hogy megértsük, hogy pontosan mi zajlik most körülöttünk, és mi történik velünk, hogy megtudjuk, hogy honnan ered ez a koronavírus, és kik, hogyan, miként szabadították ránk, vagy szabadult ránk. Azt már nagyon sokszor elmondtam, hogy vírus van, és sokan meg is betegednek a vírustól, de most már azt is halljuk, azt is látjuk, hogy folyamatosan változó vagy mutálódó vírusról beszélnek a szakemberek, folyamatosan újabb és újabb oltásokról beszélnek majd a szakemberek, és ez egy ilyen végtelen történetté fog alakulni. A legvalószínűbb forgatókönyv az, hogy végső soron itt marad velünk ez a vírus, és majd meg fog szelídülni. Csak hogy közben évek telnek el. Sokkal valószínűbb, hogy egy harmadik világháború esetében, amikor megszűnnek a nemzetközi egyezmények, amikor a lovagiasságot a minden áron való győzni akarás, a túlélés érdekében való győzni akarás fogja majd helyettesíteni, akkor nagyobb annak az esélye, hogy biológiai fegyverekkel, vagy éppen vegyi fegyverekkel fogják vívni majd azt a háborút, hiszen sokkal könnyebb egy győzelem után újraindítani az életet a megszállt területeken, hogyha nem rombolják le a gyárakat, az épületeket, az infrastruktúrát. A jelenlegi világjárvánnyal kapcsolatban is rendszeresen felröppennek azok a találgatások, ami szerint eredetileg a wuhani virológiai laboratóriumból szabadult el ez a vírus. A wuhani laboratóriumot egyébként nagyrészt a kínai kormány alapította, és a Kínai Tudományos Akadémia működteti, de korábban amerikai óriáscégek is támogatták. Egy norvég virológus és egy brit tudós az egyik legismertebb tudományos folyóiratban megjelent tanulmánya szerint a wuhani koronavírust, hogyha nem is ember hozta létre, de mesterségesen belenyúlhattak a struktúrájába. Néhány nappal ezelőtt pedig Roland Wiesendanger, a Hamburgi Egyetem kutatója jelentette ki, hogy a vírus minden kétséget kizáróan a wuhani laborból származik. A wuhani labor a világ egyik legnagyobb denevér vírus gyűjteményével rendelkezik. Wiesendanger szerint nagyon valószínűtlen, hogy a denevérek természetes módon jutottak Wuhanba, mert nagyjából 2000 kilométerre van onnan az élőhelyük, és denevérrel egyébként a helyi piacon sem találkoztak. Szintén a napokban jelent meg dr. Stephen Quake tanulmánya, amely szerint 98,8% a valószínűsége annak, hogy az új koronavírus nem természetes módon került át állatról emberre, hanem egy laboratóriumból szabadult el és okozott pandémiát. A kutató felhívta arra a figyelmet, hogy amíg a korábbi koronavírusok okozta járványok esetében csupán pár hónap kellett ahhoz, hogy kiderítsék, melyek a gazdaszervezetek és a közvetítő szervezetek, például a MERS esetében a TEVE volt az, addig az új koronavírus esetében már 13 hónapja nem találják egyiket sem. Nos, tehát ezek voltak a korábbi videóim, amelyekben beszéltem a koronavírus laboratóriumi eredetéről, de egyébként ez igen kockázatos volt korábban, hiszen a közösségi médiában is törölték, tiltották azokat a videókat, ahol erről beszéltek. És hát mi az a bomba hír, ami most megváltoztatta a hivatalos álláspontot? Az, hogy a napokban Joe Biden, amerikai elnök utasítást adott a hírszerző ügynökségek vezetőinek, hogy kettőzzék meg erőfeszítéseiket a COVID-19 járvány eredetének feltárására, beleértve azt a lehetőséget, hogy a kórokozó SARS-CoV-2 vírus egy kínai laboratóriumból kerülhetett ki. A hét elején ugyanis amerikai kormányzati tisztségviselők közölték, hogy tudomásuk van egy bizalmas hírszerzési jelentésről, amelyet Donald Trump korábbi amerikai elnök hivatali ideje alatt köröztettek kormányzati körökben. Ez szerint a Wuhani Virológiai Intézet 3 munkatársa már 2019. novemberében annyira lebetegedett, hogy kórházi kezelésre szorult, és a tüneteik kísértetiesen hasonlítottak a koronavírus által okozott megbetegedés tüneteihez. Természetesen erre a hivatalos amerikai álláspontra Kína is azonnal reagált, és hát nem annyira meglepő módon Zhao Lijian, kínai külügyi szóvivő, válaszul a Twitter oldalán is közzétett olyan elméletet, miszerint a koronavírust akár az amerikai hadsereg is behurcolhatta Wuhanba. Csütörtökön, tehát a héten arról beszélt, hogy a kórokozó amerikai katonai laboratóriumokból is származhat. Úgy fogalmazott a kínai külügyi szóvivő,
hogy számos kétség merült már fel a Fort Detricknél lévő laboratóriummal kapcsolatban, ezen kívül pedig tette hozzá, az Egyesült Államok még több mint 200 másik laboratóriumot működtet világszerte. A fordulatot jól jellemzi, hogy a világ egyik fő cenzora, a Facebook is változtatott az eddigi álláspontján, hiszen ahogy az előbb említettem, eddig a Facebook, illetve a közösségi média nagy része törölte azokat a bejegyzéseket, amelyek arról szóltak, hogy a koronavírus laboratóriumból származó mesterséges vírus. A Facebook azonban éppen a mai napon bejelentette, hogy többé nem tiltja le a koronavírus mesterséges eredetéről szóló bejegyzéseket. És hogy miért fontos ez a fordulat? Nos, azért, mert jó magam, ahogy azt az elmúlt több mint egy esztendőben már nagyon sokszor, nagyon sok videóban elmondtam, nem mindegy, hogy honnan származik, honnan ered ez a koronavírus, ami most éppen megalapozza az új világrendet. Nem csak azért, mert a saját életünket, illetve akár még a következő generációk életét is meghatározza majd az az új világrend, amely most a pandémiára hivatkozva alakul ki, hanem azért is rendkívül fontos, mert például azok a szakemberek, akikkel én konzultálok, azok elmondták, hogy rendkívül instabil szerkezetű vírussal állunk szemben. Ez a nagyon gyakori mutáció is valószínűleg emiatt van, tehát hogyha modellezni szeretnénk azt, hogy mi történik majd ezzel a koronavírussal, vagy hogy van-e értelme az oltásnak, meddig tart majd az az oltás, vagy meddig véd meg minket az az oltás, vagy mennyire hatásos egy oltás, ahhoz igenis kell tudnunk azért az eredetét, nem mindegy, a szakemberek szerint sem, hogy egy laboratóriumi, vagy akár valamilyen manipulált vírus, vagy tényleg egy állatokról az emberre átpattant, természetes úton átkerült vírussal állunk-e szembe. De nem csak ezért, és nyilván én nem virológus vagyok, hanem politikus, nem csak ezért fontos számunkra, hanem azért is, mert tudnunk kell, hogy ez a vírus, hogyha laboratóriumból, most már szinte hivatalos állásponttá vált, hogyha laboratóriumból származik, akkor azt is tudnunk kell, hogy véletlen baleset következtében szabadult el. Ugye az eddigi hírszerzési információk alapján ennek van nagyobb valószínűsége, hiszen ahogy az előbb hallhatták, már 2019 novemberében a Wuhani virológiai laboratórium munkatársai közül 3-an hasonló tünetekkel, a Covid-hoz hasonló tünetekkel kerültek kórházba. Ez ugye azt valószínűsíti, hogyha tényleg Kínából, vagy kínai laboratóriumból, és mondjuk nem egy amerikai laborból származik a vírus, akkor baleset történhetett. Egyébként ez a jobb verzió, ez egy könnyebb jövő képét vázolja elénk, hogyha viszont biológiai hadviseléssel állunk szembe, tehát szándékos fertőzéssel állunk szemben, egy szándékosan kirobbantott világjárvánnyal állunk szemben, akkor nyilván rengeteg kérdést felvet ez a helyzet, hiszen ez azt jelenti, hogy akár akkor újabb és újabb ilyen járványokat lehet kirobbantani, újabb és újabb vírusokat lehet kreálni és ráereszteni az emberiségre, és egyébként, hogyha ezt nem is az államok teszik, akkor mondjuk terroristák, azok most kaphatnak ötletet, amiatt, ami most történik éppen a világon a koronavírus kapcsán. Tehát emiatt is rendkívül fontos, hogy foglalkozzon valaki ezzel a kérdéssel, és hát szomorúan állapítom meg, hogy nem csak Magyarországon, hanem világszerte is mi vagyunk az egyetlen olyan párt, és jó magam vagyok az egyetlen olyan pártelnök, aki tett egy olyan kezdeményezést a napokban, hogy arra kérjük, és a parlamenten keresztül fel is fogjuk szólítani a magyar kormányt arra, hogy Magyarország legyen az első, én azt gondolom nagyon sok ország kormány egyébként ezt támogatná, akik most óriási károkat szenvednek el a pandémia vagy a koronavírus miatt, hogy Magyarország legyen az első, amely kezdeményezi a nemzetközi fórumokon, mint például az ENSZ, vagy akár az egészségügyi világszervezetnél is természetesen, de főleg politikai döntéshozó nemzetközi fórumokon keresztül kezdeményezze azt, hogy tiltsák be az ehhez hasonló kísérleteket, tehát amikor például állatokból származó vírust alakítanak humán vírussá, tehát minden ilyen kísérletet tiltsanak be, illetve szigorítsák a meglévő ilyen virológiai laboratóriumok biztonsági előírásait, és ezeket sokkal komolyabban kell ellenőrizni világ valamennyi országában. Én azt gondolom, hogy az ENSZ-nek most ezzel kellene foglalkozni, azon túl, hogy nekünk politikusoknak pedig mindent meg kell tennünk azért, szomorúan látom, hogy Magyarországon is
egyedül csak mi képviseljük ezt az álláspontot, hogy a most kialakuló új világrendet is meg tudjuk akadályozni.